Az admin modul kizárólag a szuperadmin jogosultsága rendelkezők számára látható, használható. A rendszer első igénybevétele során itt hozhatók létre a hozzáférések a cég kollégái részére. Egy felhasználó felvételekor az adott munkatárs automatikusan generált jelszót kap egy kísérőlevélben, tehát automatikusan értesül a rendszer hozzáférési kiosztásáról. Például hozzunk létre egy új felhasználót. Kispesta Bea, beírjuk az e-mail címet, és a teljes nevet. A jogokhoz projektadmin, controller és szuperadmin különböző jogosultságok tartoznak, amelyek a felhasználó kezelésén túl főként a pénzügyi modulban jelentenek korlátozásokat. A különböző jogosultsági szintek megfelelő beállításával az adatvédelem tovább fokozható, bizonyos műveleteket csak az arra jogosultak láthatnak.